A Pennisetum Orientale Carleiros, a lila virágú tolborszüget szeretném önöknek megmutatni. Ide most így, ha mögé guggolok, akkor lényegében teljesen elveszek ebbe a fantasztikus vadkerti világokat idéző nagyon szép díszfüvek között, és látszik, hogy ezek a nagyon szép lila megjelenésű növények, ezek mennyire jól hatnak. Tulajdonképpen manapság kicsit ilyen túltervezik a kertjénket, ugye gyepszőnyeg, ilyen élesre húzott határok, örökzöldek, és kicsikét egy ilyen vad magyar tájat, ilyen nagyon szép ilyen mező hangulatot lehet velük létrehozni. Igazából akkor is, hogyha egyet ültetünk, de hát itt most látják, hogy itt lényegében majdnem 2 négyzetméteren ugye ilyen növények vannak. Hát igazából ugye valamikor ilyen június közepétől, végétől, egészen augusztus végéig virágzik, megfelelő körülmények között ilyen nagyon szépen évelő ágyakba bele lehet ezeket a növényeket ültetni, akár egyet, akár pedig itt csoportosan, erre utaltam itt azzal, hogy itt lényegében közel 2 négyzetméteren vannak most ilyen növények. Hát most egyet megpróbálok ide fölemelni, akkor azt lehet látni, hogy ezek bizony nagyon-nagyon dinamikusan nőnek. Itt lényegében itt a gyökérzetével már ezt a konténer teljes mértékben ugye átszötte. Hát, tehát itt lehet látni, mennyire szépen átszötte. Ugye hát a szakirodalom szerint 40-60 cm-en nőnek meg. Most itt nálam ugye öntöző rendszer alatt fejlődnek, egyébként egy szárazságtűrő növény, mint ugye legtöbb fűféle. Hát most a 40-60 cm-nél ez már azt gondolom, hogy jóval több, jóval magasabb. Természetesen ezt azért szeretem a díszfüveket, mert adott esetben még nyáron is vissza lehet őket vágni, és nagyon szépen megújul. Tehát akkor, hogyha a növény elfárad, mert mondjuk egy pusztító, asszályos, száraz nyár van, akkor egész nyugodtan mondjuk elvirágzás után, augusztusban, szeptemberben, különösen, hogyha utána nagyon szép, hosszú vénasszonyok nyara következik, vagy indián nyár, vissza lehet metszeni, vissza lehet vágni, és nagyon szépen megújul, és akkor az év második felében, a vegetációs időszak folytatásában nagyon friss, ilyen tavaszi hangulatunk lehet megint a díszfüveknek a segítségével. Tehát igazából ez a lila tolborszfűvel ilyen hatásokat tudunk elérni, és ezt kontinens formában is meg tudja tőlem rendelni, meg tudja vásárolni.